Rövidesen sor kerül az Orbán-Trump találkozóra, amelyet most gazdasági szempontból nézzünk át, hogy milyen lehetőségekkel rendelkezik. Legyen szó akár az adózási kérdésekről, vagy éppen energetikáról, befektetésekről és más gazdasági kérdésekről, ezeket fogjuk a következő percekben átbeszélni. De mielőtt ezt megtennénk, kérlek iratkozz fel a YouTube csatornámra, valamint kövess be Facebookon és TikTokon. Mindjárt kezdünk! Számos témája lehet a következő magyar-amerikai, vagy mondhatnánk úgy is, hogy Orbán-Trump találkozónak. Mindjárt vegyük sorra, hogy mi lett talán az a három legfontosabb, ez az energiakérdés, adózás, illetve más gazdasági kérdések, akár a hadiparra vonatkozóan, akár befektetésekre vonatkozóan. Tehát a legfontosabb kérdés, hogy hogyan alakulhat a kőolaj, valamint földgáz ügye, hogyha Magyarországot nézzük, hiszen elég ránéznünk a térképre, van egy olyan típusú adottságunk, amivel nagyon nehéz mit kezdeni, hiszen nincs tengeri kikötőnk, és hogyha végignézzük, akkor például amerikai szempontból ez nagyon furcsának is hathat, hiszen Amerikából nézve nagyon kevés olyan ország képzelhető el, akinek nincs közvetlen tengeri kijárata, mindjárt a szomszédban ilyen például Szlovákia, vagy éppen egyel följebb Csehország, de Magyarország, Szlovákia és Csehország mellett nagyon kevés olyan országot találunk, talán Svájc van olyan még, amely nem rendelkezik itt a nyugat-európai vagy közép-európai régióban tengeri kijárattal. Egy nagy kihívás, hogy ezen országok hogyan tudnak biztonságosan és megfizethető áron jutni olyan nyersanyagokhoz, amelyek szükségesek ahhoz, hogy a nap végén tudjunk megfizethetően tankolni. Mert hát valóban ez a legfontosabb kérdés. Hosszabb távon egy egyértelmű leválás szükséges majd valamikor az orosz energiahordozókról, de rövid távon, hogy ennek milyen átállási költségei vannak, hogy ez milyen időtávon tud megvalósulni, és hogy akár az ellátásbiztonság, akár az ár hogyan érinti a magyar családokat, és a nap végén a benzinárakat a kutakon, most ez a valódi kérdés, mert persze mindenki elmondja, hogy azonnal és hogyan kell leválni, látjuk, hogy ezzel kapcsolatban van egy brüsszeli nyomás folyamatosan, de azt, hogy az átállásnak a költségét kiállja, az, hogy magyar családok ezért ne kelljen, hogy több pénzt fizessenek, ezért nem lehet azt a típusú politikát mindenféle ellenállás nélkül folytatni, amit Brüsszel elvárna tőlünk. A geostratégiai helyzetben, ami most van, nyilvánvalóan kulcskérdés az energia, hogy hogyan lehet egy olyan korlátos piacon megszerezni elérhető áron megfelelő mennyiséget, ahol azért az is egy nagy szempont, hogy hol húzódnak a vezetékek, vagy hol lehet beszerezni olyan mennyiségű és minőségű kőolajat például, ami nekünk megfelelő, mert van egy másik kérdés is, a mi finomítóink, azok nem a Brent olajra vannak beállítva, hanem uráli típusú olajat tudnak finomítani. Ennek az átállási költsége az nyilvánvalóan nagyon fontos kérdés, és a MOL számára egy kulcskérdés lehet. Ez lett az egyik fő kérdése a következő napoknak, de ez mindjárt át is visz minket a másik fő kérdéshez, a földgázhoz. Ugyanis az amerikaiaknak látható módon már egy ideje kimondott céljuk is, hogy az LNG kivitelüket azt jelentős mértékben tudják növelni. A közép-európai jelenlétük az átlagosnál talán alacsonyabbnak nevezhető, hogyha Európában körbenézünk, és éppen ezért egy kulcskérdés lehet, hogy itt milyen együttműködések, milyen üzletek kötődnek. Nyilvánvaló nekünk van egy mondjuk úgy adottságunk, szintén egy vezetéken keresztüli ellátottságunk, nincs tengeri kijáratunk, ugyanakkor van egy nagyon egyértelmű és nagyon világos célunk. A rezsicsökkentés az egy nagyon komoly vívmánya ennek a kormányzatnak, amely nem engedi, hogy egy olyan, amúgy Nyugat-Európában jellemző, a magyarnál többszörös áron kelljen kifűteni a lakást, ami a nap végén azt eredményezi, és itt majd talán ebből a szempontból érdekes lehet megnézni, hogy európai összevetésben mi a helyzet, hogy energiaszegénység van Nyugat-Európában, találni olyan országokat nem túl messze, ahol akár többszörösét kell fizetni, a fizetésarányosan is a fűtésnek a magyarnál, a szomszédos országokban is, de Nyugat-Európában különösen jellemző, több családnak okoz gondot kifűteni a saját házát, lakását, ezt kifizetni. Ugye alapvetően a magyar kormány célja világos, szeretné megtartani a lehetőségeit a diverzifikációra, és ami talán még fontosabb, a családok számára megfizethető maradjon a rezsiköltség. És a harmadik fontos kérdés az energiával kapcsolatban, hogy mi lesz a helyzet
az atomenergiával, a paksal és a paksi különböző technológiai kérdésekkel, hiszen nyilvánvaló, van itt egy olyan szereplő az Egyesült Államok személyében, aki egy nagyon erős és nagyon fejlett technológiával rendelkezik, hogyha az atomenergiát nézzük, és ezzel kapcsolatban is a mostani várakozások arról szólnak, hogy lehetnek valamilyen típusú megállapodások. Kettős adóztatás. Hogyha két országban van, jelesül például Magyarországon és az Egyesült Államokban gazdasági tevékenység egy cégnek, mondjuk van itt egy magyar cég, és annak van egy leányvállalata az Egyesült Államokban, ahol szintén akár termékeket, akár szolgáltatásokat értékesít, akkor ott is, és itthon is kell utána adóznia. Ez érezzük, hogy egy versenyhátrányt jelent, egy nagyon komoly versenyhátrányt. Mi ezzel a baj? Nos, egyrészt a magyar cégek számára okoz egy nagyon komoly hátrányt, másrészt Magyarország számára úgy is, mint az amerikaiaknak befektetési célpont szintén egy ebből a szempontból versenyhátrány a többi szomszédos országot illetően, és amit a legfontosabb talán, hogy számos munkahely is van, ami érintett, közel 20 000 olyan család van, amelyeket amerikai cégek nagy foglalkoztatóként alkalmaznak, tehát számukra ez egy kulcskérdés lehet. És éppen ezért már ebben voltak előrelépések, például Lóga Máté nemrégiben, még októberben volt kint előkészítő tárgyaláson a kettős adóztatással kapcsolatban, hiszen nekünk az a célunk, hogy alapvetően ez a politikai indítatású felmondás, ami történt 2022-ben, ugye ne feledjük el, akkor még Biden volt az elnök, és most, hogy megtörtént a váltás az Egyesült Államok élén, az egyik fontos kérdés rendre előkerült, mikor sikerül a kettős adóztatásból visszamenni, hiszen ne felejtjük el, korábban ez már egyszer megoldott kérdés volt, és politikai motivációból vált újra egy ilyen típusú problémává. Ez tulajdonképpen arról szól, hogy a magyar cégek ne kerüljenek versenyhátrányba, hogy ne az legyen, hogy akár itt is, ott is kell adózniuk, akár egyáltalán kérdésként fölmerül számukra, hogy hogyan és hol kell adózniuk, hogyan és hol kell a tevékenységük után befizetniük azt a szükséges adót, amit persze kötelező befizetni, de azért mégiscsak egyfajta bizonytalanságot szül az egész helyzet. Nagyon sokan azzal kapcsolatban is föltettek kérdéseket, hogyha például amerikai részvényt vásárolnak, és ennek van egyfajta jövedelme, akkor azután hogyan kell adózni. Tehát lehetett látni, hogy folyamatosan ezzel kapcsolatban egy bizonytalanság megvolt minden szereplőben, aki itt volt, de talán a legfontosabb kérdés itt az, hogy azt a típusú befektetési, mondjuk úgy, hogy lendületet tudja megtámasztani, elősegíteni az, hogyha sikerül megállapodni a kettős adóztatás kérdésében, amelynek az lehet a következménye, hogy amerikai cégek ide jönnek Magyarországra még nagyobb számban. És hogy miért fontos ez? Nos, erről is mindjárt beszélünk. Nagyon sokszor elindul egyfajta, mondjuk úgy, hogy számháború, amikor a befektetéseket nézzük, hány új munkahelyet teremtenek, mekkora összegben érkeznek ezek a befektetések, milyen időtávon érkeznek, hány cég jön, nagyon sokféleképpen lehet nézni. De talán a legfontosabb az, hogy milyen jellegű munkahelyek jönnek létre. Mert azt mindannyian érezzük, hogy amikor amerikai befektetők jöttek ide, akár a rendszerváltást követően Magyarországra, azok jellemzően azok a magas hozzáadott értékű cégek voltak, akik hozták a tudást, akik hozták azt az ismeretanyagot, vállalati kultúrát, épp úgy, mint innovációt, de mondhatjuk úgy is, hogy vagányságot, ami akkor kellett a magyar gazdaságnak, és amire szükségünk is volt. És hát ha ma végignézünk azon, hogy a top cégek közül kinek mi jut eszébe, olyan amerikai vállalatok jutnak eszünkbe, akik vagy számítógépet gyártanak, vagy mobiltelefont, vagy elektromos autót, üdítőket, divattermékeket, és sorolhatnánk tovább, a filmiparról nem is beszélve. Tehát mindannyian érezzük, hogy amikor amerikai cégekről beszélünk, akkor nem összeszerelő üzemekről van szó, nem olyan vállalatokról van szó, amelyeknél mondjuk úgy őszintén azt érezzük, hogy jó, de hát a sajtóban azért látni, hogy egyesek szerint ciki. Hát én még amerikai cégről, amikor érkezett volna Európába, nem hallottam azt a szót, hogy ciki, inkább az szokott fölmerülni, hogy verseny van értük, hogy ki tudja megszerezni ezeket a befektetéseket, és ami a fizetések szintjén vonatkozik, mert talán ez lett a legérdekesebb kérdés, hogy jó, persze itt beszélünk arról, hogy jönnek
esetleg újabb amerikai befektetések, de ez mit jelent a gyakorlatban? Most jellemzően ezek olyan jellegű munkahelyekkel jönnek, olyan jellegű fizetésekkel ezzel együtt, amelyek lényegesen magasabbak, ezért lényegesen nagyobb a hozzáadott értékük, lényegesen jobb fizetésekkel érkeznek, tehát egyáltalán nem arról van szó, hogy önmagában csak külföldi befektető, és ez mindenáron jó, hiszen nem attól jó egy befektető, hogy külföldi, hanem attól jó, hogy valamilyen többletértéket képvisel, akár tudásban, hozzáadott értékben, akár innovációban, akár mondjuk azzal, hogy magasabb fizetéssel érkező befektetések érkezhetnek az országba, ami összességében elvisz minket odáig, hogy ne csak teljes foglalkoztatás legyen, hiszen az már gyakorlatilag megvan. Látjuk, hogy európai összehasonlításban az egyik legjobbak vagyunk ebben a kérdésben, hanem az is meglegyen, hogy a fizetések is egyre gyorsabban tudjanak és egyre nagyobb arányban az infláció felett növekedni. Ugye egy számos pletyka van azzal kapcsolatban, hogy mik lehetnek a részterületek, akár a különböző hadipari beruházásokon keresztül, akár egészen konkrét olyan innovatív vállalatok megjelenéséig, amelyek nagyon sok olyan technológiát képeznek, amely egy érték a globális ellátási láncokban, és ilyenkor mindig azt kell néznünk, hogy nekünk az egy előny, ha ők itt vannak jelen, ha ők azt választják, hogy Magyarország számukra egy jó célország, és hát egy nagyon komoly visszaigazolás is, hogy igenis a magyar politikának volt értelme ebből a szempontból, hogy nem beállt abba a sorba, amit megköveteltek tőle Brüsszelből, hanem egyfajta különutas politikával, egy kicsit talán türelmesebben megvárta, hogy miből mi lesz, mert hogyha most ezek az üzletek mondjuk úgy, hogy beváltódnak, ezek a dílek megköttetnek, akkor összességében az egész ország tud ezen nyerni. 7-én pénteken kerül sor majd az Orbán-Trump találkozóra, de Orbán Viktor miniszterelnök nem egyedül ment erre a találkozóra, a kormány számos miniszter elkísérte őt. Meglátjuk, hogy mire jutnak majd a tárgyalásokon, egy valami biztos, Magyarország ezen nyerni fog, és az is egészen biztos, hogy egy óriási lehetőség van, és még valamit ne feledjünk. Közben itt van a békecsúcs lehetősége, amely szintén szóba kerülhet a találkozón. Nem érintettem annyira részletesen, mert nem szigorúan véve gazdasági kérdés, bár abból a szempontból biztosan az, hogy maga a háború sodorta bele egész Európát egy olyan helyzetbe, a szankciós politikával, a háborús inflációval, a magas energiaárakkal, és sorolhatnám tovább, amely végül azt eredményezte, hogy egész Európa ilyen nehéz gazdasági helyzetben van, és mai napig is a növekedés az közel sem olyan Európában, mint lehetne. Szóval ezek mind-mind a háborúval kapcsolatban alakultak ki, vagy annak következményeképp jelentek itt meg, és hogyha a béke lehetősége megjelenik, azon nyilvánvalóan Európa, és benne Magyarország csak nyerni tud. Nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy ez egy külön érték, hogy Magyarország az egyetlen olyan Európai Uniós ország, ahol fölmerült a lehetősége a békecsúcsnak. A budapesti békecsúcsnak magyar részről semmilyen akadálya, nyilvánvalóan a két nagy szereplőn, az Egyesült Államokon és az oroszokon múlik, hogy ez mikor, egyáltalán hogyan, és egyáltalán sorra tud-e kerülni végül.